No, sziasztok, kellemes péntek estét mindenkinek. Csapó 2. Mix újra. Ugye egy órája. Sziasztok, bácsi! Jéééé, sikerült jönni, jól van. Szóval egy órája lett volna, ugyebár eredetileg a hivatalos stream, de aztán eltolták egy órával. Szóval most csapó 2-zünk, reméljük most már nem tolják el. Bár igazából az előbb már 9 percnél eltolták, szóval akkor lett belőle 69 perc, most már 4,5 perc alatt csak nem tolják el, megérte? Egyébként valami technikai problémáik támadtak a kiírás szerint, szóval ezért volt a dolog. Bár a klánom Discordján már beírkáltak az emberek, hogy már megint az így, már megint kiakasztotta a játékot. Ugye, mint az Alpha 1-ben. Megint nem lesz idő, elfegy. Ne. Hát ez biztos, nem? De ugye az Alpha 1-ben volt az, hogy hogyha az elején volt bent az i, mint fegyver, csak aztán egy olyan bug volt, hogy ha használtad, akkor gyakorlatilag az egész kliensed így totál meghalt. Úgyhogy rövid úton kivették, és nem is rakták vissza már. Úgyhogy ezért nem volt i az Alpha 1-ben, de ez így megmaradt, hogy még mindig az i. Még mindig az i. Technikai problémákat okoz. Na de reméljük, hogy minden rendben lesz, és akkor cirka 3,5 perc múlva, kicsivel több. Meglátjuk végre a Rangert! Nagy hype van. Aki szereti a Rangert, az most biztos nagyon izgul. Nekem ugye a Ranger az alapklasszon, tehát nagyjából mindig azt nézem meg először minden MMO-ban, meg nagyjából minden játékban is. Így van X-Mix, tavaly augusztus elején indult. Hát július vége, augusztus elején indult. Július vége. Volt, azt hiszem. Úgyhogy már több mint egy éve így van. Alpha 2-t jelenteni. Hát szerintem idén már nem lesz Alpha 2. Nagyon meglepődnék, hogyha idén lenne Alpha 2. Szerintem jövő nyár eleje. Kb. Szerintem. Vagy ilyen április-május legkorábban, de... Ja. Hát majd meglátjuk. Igazából annyira nem vagyok... Tehát az Alpha 2 ugye folyamatos lesz előbb-utóbb, tehát annyira nem... Csinálják meg rendesen. Meg ugye, hogyha kiadják a karakterkészítőt, akkor már közel van az Alpha 2, mert azt mondták, hogy azt kiadják az Alpha 2 előtt, hogy lehessen próbálgatni. Sehol nincsen nem olyan lesz az Alpha 2, hogy hogy elindul az Alpha 2 és minden benne van, az nem lesz. Folyamatosan érkeznek majd bele az új dolgok, és akkor így megy majd. Ugye az Alpha 2-ből válik majd a tesztszerver, meg hát nyilván úgy, hogy elindul, és akkor először nem lesz folyamatos valószínűleg, és akkor előbb-utóbb folyamatos lesz, és mindig majd bekerülnek az újdonságok, amiket csináltak, és akkor azokat megint teszteljük, és stb. És így megy a végéig, és nem lesz lelőve, hanem a tesztszerver lesz, amikor megjelent a játék. Szóval, ha az elindul, akkor már jók vagyunk. De egyébként, ja, még hát nincs meg a 8 alapkaszt sem. Valóban. Vagy hát lehet, hogy megvan, csak még nem látunk belőlük semmit. Mármint a 3-ból biztos, hogy nem. Most fogjuk ugye látni a Rangert. Bár ha úgy vesszük, akkor ez az első klassz, amit látunk, mert ugye az Alpha 1 óta biztos, hogy átdolgozták azokat is, amiket ott láttunk. Szóval, igen. Ennek már van esélye, hogy olyan dolgokat is látunk, ami mondjuk tényleg benne lesz az élő játékban, vagy az éles játékban, szóval. Van valószínűség, amit az Alpha 1-ben látunk, az nem úgy lesz, vagy egyáltalán nem is lesz, vagy úgy nem úgy lesz, nagyon nem. Majd meglátjuk. Mindenesetre most a Rangerre koncentráljunk, és ez nagyon izgalmas lesz, remélhetőleg. Egyrészt ugye a Ranger, másrészt ugye a Ranged Combat, szóval. Most hogy csináltak valamit? Igen, persze, hát most már mióta az Unreal Engine 5-tel mutogatják a videókat, tehát ugye az időjárás is azon volt, az alapkombat, az alapharci cuccok, az alapharci animációk is azon voltak, a Riverlances videó is azon volt már, szóval most már mindent azon mutogatnak, a régi már semmit. Meg már teljesen átálltak, szóval nincsen már Unreal Engine 4-es cuccmák. Hát... nem, azzal még nem próbálták ki, mert még nem volt teszt. Nyilván még nem. Hát de mire van az Alpha 2? Majd erre. Vagy erre is. Ott szépen mindenki lesz próbálva, meg lesz nézve. Lehet visszajelzéseket adni.
Minden hasonló. 20 másodperc! Mizgi. Ja, azon volt a találgatás, hogy milyen fajjal mutatják majd meg a Rangert. Én azt mondtam, hogy szerintem ember vagy elf. Valaki azt mondta, hogy törpe. Ha, szerintetek? Lesz. Elf. Azért gondoltam, hogy ember, mert ugye az alapharci animációkat is elfelmutogatták a Pyrai karakterrel. Szia Santa, hello, a fás elf. Szia Szóló. Szerinted is lesz? Na mindjárt kiderül. És indul. Na majd mindjárt csekkoljuk a hangot, jó? Ha megszólalnak. Alpha 2 az még odébb van. Sajna. De hát most rangerezünk. Majd Léci mondjátok, hogy engem lehet-e rendesen hallani? Meg hogy ők nem halkak hangosak-e? Úristen, hol van Steven? Mi a tök? Hello. Minden más fajjal kevésbé látványos, az igaz lehet. Na, engem hallani rendesen? Vegyek le belőlük, vagy adjak még rájuk, vagy valami? Vagy így jó. Oké, köszi. Hol lesz ez? Hol van? Tuti nem otthon van. Kicsit hangos vagyok. Hát az így van beállítva. Mindig én vagyok a leghangosabb. Oké. Valami dolga akadt, valami nem tudom hol van. És nem volt netje. Kábelt keresgélt, meg minden. Meg még vihar. Ilyen mindenféle káoszvihar volt, nem talált semmit. Nem volt internet, nem volt kábel. Valami okból így el kellett utazni, ilyen előre nem látható okból. És most az iPadről fog itt mukolni. Az képest egész jó. Na, hát mondjuk még jó, hogy nem toltak el a streamet. Én vagyok a lényeg, jaj, hát nagyon aranyos vagy. Akkor a szokásos ugye, menetrend, emlékeztetők, Ranger, karakter art update, studio update, aztán a kérdések. Basic Ranger attack update, ugye ez ugyanaz lesz, mint ami volt a Basic Melee Combat, vagy attack update volt múltkor. Úgyhogy... Emlékeztetők között ugye a YouTube-os komment. Ha YouTube-on a videók alatt kommenteltek, akkor lehet, hogy a tiéteket emelik ki. Mennyi a limit Alpha 2-ben? Hát... Ez egy nagyon jó kérdés. Nem tudom. Azt mondja, hogy szeretem az MMO-kat a méretük és a világépítésük miatt. A közösségi része is nagyon jó, de azt szeretem, amikor ilyen váratlan kalandok hozzák össze az embereket, és mindenkinek együtt kell dolgoznia, hogy átjussanak az akadályokon, meg amivel szembe találkoznak. Nem igazán szereti a csapatokat, meg a klánokat ezen kívül. Szóval mik lesznek az előnyei annak, vagy mik lesznek a lehetőségei annak, akik egy kis szóló játékra vágynak. Az ne játszom MMO-val mondjuk, bár megértem, mert én is szeretek szólózni. Ó, megint köhög. Jön a tél és köhög. Szóval leigaz úgy, hogy... Nem, mindig köhög, nagyon rettenetes, télen mindig totál kész van a torka. De úgy évek óta. Ugye nem szólójátékot csinálnak, tehát igazából aki úgy játszik MMO-kat, hogy mindig szólózik, annak nem igazán lesz jó, viszont lesznek olyan részei, amik szólóban is csinálhatók.
De igazából ugye itt pont azt akarják visszahozni, hogy közösségi játék. Aki ismeri a Final Fantasy-t, meg az Elder Scrolls Online-t, azt tudja, hogy ott gyakorlatilag szólózol. Úgy akar. Van sála. Hát ez ilyen nála szerintem ilyen krónikus, nem tudom, köhögés, vagy ilyen ismi. Lehet, hogy a fűtést nem szereti. Szóval az biztos, hogy ennél a játéknál senki ne számítson olyan szólózási lehetőségekre, mint az EZO-ban, meg a Final Fantasy-ben, mert nem. Csapatra lesz kihegyezve minden. Nem, hát itt pont, hogy a csapatozásra lesz kihegyezve, meg a közösségi játékra. Tehát biztos, hogy nem lesz büntet, sőt, támogatva lesz az, hogyha csapatban játszol, meg másokkal együtt, meg a közösségi funkciókat használod. Is going to be seen throughout the leveling in Ashes of Creation, where you'll have more opportunities for solo gameplay and some opportunities for group gameplay. Ugye a fejlődés során is lesznek lehetőségek az egyedüli játékra, meg a csapatos játékra, de a fókuszban a csapatos játékán. Ugye rengeteg ilyen alfrakció, meg mindenféle közösség lesz, ahol lehet csatlakozni, meg beszélgetni, és így egyfajta kapcsolatot adnak a többi játékoshoz, de úgy, hogy annyira azért nem szorosak, tehát hogyha valaki annyira nem szeret ilyen közösségekbe tartozni, akkor az is megtalálhatja itt, hogy azért van valami kapcsolata, de nem olyan durva, szoros. In October, so stay tuned for that. We will have some stuff up on our social. So if you follow us on all of our social channels, we will let you know whenever that is happening. And of course, we have our monthly cosmetic swap over that will be happening. That is for this set. Ugye ezeket a skineket néztük meg tegnap. Szerdán néztük volna, meg csak nem volt jó a Twitch. Ilyen jó kis óriáselős téma, akit érdekel a kihívesézése, a YouTube-on már fel van a videó, illetve itt a Twitch-en is meg tudjátok nézni. Egyébként egy ilyen teljesen jó koncepció, tehát eléggé homogén téma. Egy ork karakternek, vagy ilyen barbár típusú karakternek például teljesen jó. Kérlek szépen, Santa, a shopból lehet. A legolcsóbb az, mennyi, azt hiszem, az kisebb csomag, az 275 talán, de nem biztos. A drágább ugye az 300 valamennyi. Az egyik kisebb, amiben még van alfa 2, az meg 200 valami szerintem. Ugye az a különbség, hogy a nagyobbhoz jár az összes skin, meg több játékidő, meg ilyenek. Kisebb ez meg nem, de abban is van alfa 2. A mostani aktív dev discussionben a gyűjtögetés és a PvP kapcsolatáról lehet témázni. Ugye az, hogy mi legyen, hogyha valakit megtámadnak gyűjtögetés közben, vagy lehessen-e, vagy hogyan lehet védekezni, stb. Érdekes téma egyébként, meg fontos téma. Plazma Fox, köszönöm szépen a követést. Üdv nálunk! Szóval erről még témázhattok a fórumon, lehet adni feedbacket, meg véleményt, meg mindent. És ugye a content creator program még mindig ugyanúgy áll, ahogy áll hónapok óta. Szia, üdv nálunk, hello! Téged is érdekel a Ranger? Helyes. Szóval még mindig nincsenek a meghívásos szakaszban, ami durva, mert már több mint egy éve az alfa 1 előtt elindult a program, tehát azért nem kapkodják. Na mindegy, majd meglátjuk. Remélem behívnak. Úgyhogy majd meglátjuk. Drukkoljatok. Azt nektek is jó lesz, akkor kapok kulcsokat, amiket ki lehet sorsolni. Úgyhogy lehet drukkolásni. Meg mindenféle hasonló. Ugye? Terjesszétek a streamet, a YouTube csatornát, a videókat, mindent, és akkor mindenki jól jár. Nekem van kulcsom, persze.
Én még Kickstarteres backer vagyok, szóval áldom az eszemet, hogy megvettem azt a csomagot, akkor nagyon gondolkoztam rajta, hogy de aztán belevágtam, és áldom az eszem, hogy megcsináltam. Na, szóval Ranger. Videó lesz. Actually, I know in the past I've double preface. I preface on stream and then you hear the same preface in the video. So I didn't preface it in the video either, which I guess I probably should have just done it in the video. But we recorded this yesterday. Tegnap vették fel. It is an update to our arranged. Ó, pedig a main az érdekelne. Az nagyon szép cica. And as is always, remember in context. Szóval megint emlékeztet arra, hogy ez nyilván Alpha 2 előtti állapot, semmi sem végleges, minden próba. Igen, fel szokták tölteni, vagy ma, vagy holnap a YouTube-ra 4K-ban, igen. Lehet, hogy már ma, de lehet, hogy holnap. Tehát ez az irányt fogja megmutatni, ez a videó, amilyen irányba elindultak a teszt előtt, és ugye az egészet majd teszteljük az Alpha 2-ben, hogy ez úgy élőben működik-e. Nagyon iszonynak azok... Hát igen, valószínűleg igen, de én nem számítanak rá idén, nem számítanék rá. Persze, most már minden Unreal Engine 5, már régóta, már hónapok óta, tehát ezt mondtam X-Mix-nek is az elején, hogy a időjárásos videók, a Riverlandes, az előző Combat Update, az már minden Unreal Engine 5 volt, most már nagyon régóta. Tehát már nincsen már 4-es cuccuk. And both of them have very unique of feel, of style. One is less impactful on movement, the short bow. The other one is more impactful, but packs a harder hit on the longbow side. Aha, tehát megtartották azt a különbséget a short bow meg a longbow között, mint ami volt az Apocalypse-ben. Ugye ott a short bow volt ilyen, azt hiszem, hitskenes, a longbowval meg célozni kellett. És most is lesz különbség a kettő között. És ugye a Rangernek az alap tulajdonságai az a mozgékonyság, meg a túlélő képesség, és ugye ezeket próbálják így megidézni a skillekkel, majd az jó, akkor X-Mix nem fogunk egy helyben állni? Nagyon jó. Ja igen, és most mondja, hogy az ellenfél az ugye a minotauruszok lettek, amiket múltkor a streamen belengedtek, hogy azok ellen fogunk harcolni, vagy fognak harcolni a Rangeres videóban. Szóval azok tök jól néztek ki egyébként, aki látta a múlt havi streamet, az tudja, hogy baromi jók voltak a konceptátok, és most ugye látjuk majd őket működés közben is. Páncélos nem fog gyorsabban futni, mint egy rongyokban. Hát azt nem tudom. Nem tudom, hogy ilyen lesz benne, hogy heavy páncél az mondjuk hatásra van a sebességre, és fogalmam sincs. Nem tudom. Ez egy jó kérdés. Nem hiszem, azért nem hinném. Nem tudsz linkelni. Adnék neked permitet, csak most nem akarok kikattintani, bocsi. De ha belépsz a Discordra, ott tudsz. Micsoda árukapcsolás, mi? Nem lesz stánlok, szóval azt el lehet felejteni, hogy itt lesz stánlokolnak. Ugye várják majd a visszajelzéseket a Twitch kommentekben, már ez mondjuk ugye mellékesebb, a fórumon, a YouTube-on, mindenhol. Tehát ugye különbséget kell tenni azt között, amit látunk, meg azt között, amit szeretnél látni. Szóval, na. De izgalmas lesz ez. A zene az már most jó. Bár ez mondjuk mellékes. Fellökés az van, de nem stánok. Igen. Alapvető távolsági fegyveres harc, tehát ezek is az alap izék. Na, elfogy ember. Csoda jó cucca van. Ez milyen kosztüm? Ezt még nem is... Ja, az őszi. Azt hiszem.
Ami volt tavaly ősszel talán, amikor a sárkány. Showing you guys Ashes of Creation and its current progress towards Alpha 2. I have joining me today two stellar senior designers on our team. Senior designer Két senior designer lesz még ott a streamen. Oda néz! Oda néz! Micsoda izéje van? Látjátok itt a Ranger classnak a jelzését, a HP meg a izé van a csík előtt? De jól néz ki? Doing really good. Really excited to be here. Really excited to show the stuff we've got this time. Na, fordulj meg, ember vagy, vagy elfogy. Ez az őszi kosztüm. Ez megint a Riverlances, az a Róm, ami volt azt hiszem az időjárásos videóban is. Ugye ez lesz az egyik fő területe az Alpha 2-nek. Hát még nem tudom, mert hátulról bármi lehetnek, kapucni van rajta, hogy fogalmam sincs. Ja, mondom, a Riverlands-en. A kis izés, kis erdős részén. Ugye ez a korábbi, az eredeti ilyen emberi óriás birodalomnak a területe. Ja, még mondja is, hogy ez a rész az, ahol volt az időjárásos videó. És ugye ez az emberi birodalom volt az apokalipszis előtti egyik legnagyobb birodalom. Az emberi birodalmak aranykora. Úgyhogy itt állunk a romjain. De valószínűleg ember lesz akkor. Szerintem. Raincaller, oda nézz! Van lenne egy mob. Na milyen skilljei vannak? Na ilyeneket nem láttam az Alpha 1-ben, azt tudni. De ezt láttam, ezt szerintem ezt. Ez ismerős. A másik kettő az nem. Elfecske, az a füle, ami kilóg, úgyhogy elf. Igazad volt, szóló meg, aki még elfet mondott. De jó köpenye van. Na várjál, milyen kosztüm ez? Nem az őszi? Rohadt jól néz ki ez az alma. Nyertél, igen. Nyertél egy buksisimit. De akkor viszont empyrean elf szerintem. Az jó, mert azt még nem láttuk így játékban, csak a Pirate. De az őszi armor, mondom én. Az ilyen jó kis köpeny volt, vagy ez egy másik köpeny, na mindegy. Ja, jól néz ki. Szóval ez egy elég veszélyes terület. Ezek elit mobok itt lent. Ott egy minotaurusz ilyen vadász csapat. Shaman is van. Az a Raincaller szerintem a Shaman. Kicsit kiégeti a képet a ruha. Ja, lehet, hogy túl van neki nyomva a szaturáció. Valószínűleg. Majd 4K-ban jobban fog kinézni, ugye a stream is rontám rajta, ugye a Twitch nem veszi be a nagyon nagy felbontást sajnos. Azért néz ki ramatyul egy kicsit. Na jön a kis Drudger. Majd ezt megnézem. Ja, a Full HD-ban van, szóval ennél jobb nem lesz a Twitch. Köd is van, meg minden. Ó, mindenki jön utána. Na, az a Warhorn, az valami, az a... hogy hívjákos? Az a vaddisznós harcos volt, nem? A Raincaller meg a Shaman. Mi az? Terror Gore Warhorn, wow. 15-ös. Láncsája van? Még eddig csak fut. Na várjunk csak, most megáll lövés közben. Azért áll meg, mert nem szokott rangerezni? Vagy azért áll meg, mert... Na meg kell lenni. Milyen írják? Dodge-ol, az oké, de megállt az előbb a lövés közben, de nem most mozog, úgyhogy az oké. Akkor nem kell megállni lövéshez. Hú, szerencsé. Azért elég nagyokat üt rajtuk. Az anyja, ez jó kis crit volt. Nincsen petje. Persze, szerintem a Summoner. Alapvetően nem hiszem, hogy lesz petje a Rangernek. Ó, az mi volt? Az valami... de jól nézett ki ez a skill. De egy kicsit hülyén vannak bepakolva a skill, na mindegy. Jó, hát DPS az van. Jól elintézte őket.
mondjuk. Minél tovább töltöd, annál nagyobbat sebez. Ilyen skill már volt valahol. Valamelyik MMO-ban, az biztos. Nem tudom, szerintem az első volt. Az első skill. Ilyen zöld izét csinált, nem hiszem, hogy méreg volt. Aztán tudja franc. It doesn't work. I don't know why. It's like when Mike Tyson says. De jól néz ki. Right, yeah. Jézusom, bírja a gépen. No plan survives contact with the enemy. So I turned on this cheat code which doesn't let me die if I fall below 1 hit point. So every time you see me drop to 1 hit point, know that I would have normally just died there, and you guys can ja, ugye, ha ugye, lement a HP-ja, akkor ugye meghalt volna alapesetben, csak ugye megmentette ez a game. You guys are seeing this is early morning here. Kora reggel van. Rohadt jól néz ki. Olyan. Ó, a térkép. Más a térkép, mint az alapegyben. Tehát ez ilyen kora tavasz, vagy közép tavasz, vagy tavasz közepe, és kora reggel. Ilyen hangulat. Nekem jó. Igen, háromfelé ment a zöld, így van. Én is úgy láttam. Nem látjuk, hogy kell ennyi vesző. Hát majd talán, ha kinyitja az inventoriát, akkor látjuk, de nem tudom. Szerintem nem kell. Egyelőre nem úgy tűnik, mintha kellene. Kik ezek a minotauruszok, és miért vannak itt? Az apokalipszis előtt a minotauruszok ilyen nomád faj voltak, gyakorlatilag. Aztán, amikor mindenki lelépett, akkor erősebbek lettek. Kaptak némi segítséget bizonyos entitásoktól. Fejlődött a technológiájuk, és ugye, hát erősebbek lettek jóval. És amikor visszajöttek oda, akik elmentek, akkor most a minotauruszok bosszút szeretnének állni. Szerintem nincs loot még. Nem hiszem, hogy... Ó, micsoda egy cheat ablak. Nem hiszem, hogy van még loot tábla benne. Megint cheat. Ja, oda akar menni, hogy megmutassa, hogy néznek ki a minotauruszok. Ez a Shaman. Szerintem. Nem. De, ez a Shaman, nem? De jól néz ki, asztrat. Nem tudom, milyen ízével nyomja most. Lehet, hogy 30-70-nel. Vagy 20-70-nel. Szerintem a Shaman ez a Raincaller. Rohadt jól néz ki. Ja. Igazából ilyen harci Shaman. Meg van némi isteni kapcsolata is. Az mi? Az mi? Valami torony. Izé. Ha? Karfin tornya, ami sok gondot okoz a területen. Na, az valami jó kis lórhely lesz. Biztos valami raid helyszín. Karfin, az nem tudom mi akar lenni, biztos valami... Ja, most mondja. Ja, az egy nagy város volt a elpusztult birodalomban. És... de jól néz ki. És tudni, hogy raid helyszín. Benne lesz az Alpha 2-ben, yes! Csak úgy árad belőle hogy minek hívtak a corruption-t magyarul? Valaki olyan jó szót talált rá, talán Vikos volt. Mindjárt elfelejtem. Tehát ebben a városban volt, sok mágus volt egy mágus iskola is. Nem fertőzés volt, meg nem romlottság, hanem rontás, azt hiszem rontást mondott. Nem tudod, ugye volt a corruption, ami miatt menekülni kellett, és azt hiszem Vikos találtak, és azt hiszem azt mondta, hogy rontás, és az úgy tetszett az a szó. A corruption az magyarul olyan hülyén hangzik, hogy korrupció, azt a támást csinál. Na mindegy, szóval az a
három tornyos rész, az egy város volt, ahol sok mágus volt, meg volt mágus iskola, és fontos eleme lesz a lore-nak. Meg nyilván sok dolog lesz ott az Alpha 2-ben. When you're shooting your basic Jól néz attacks, ki. that the shots are a little bit slower, but have more power behind them. Aha. Yeah, I really like the model that Atkins threw together for this. Oh, that's so good. Hát nagyjából úgy néz ki, hogy minél tovább tartod a lövést, annál erősebb. Ja, jól néz ki az is. Basszus, nem vettem meg ezt a páncélt, pedig jól néz ki. Na mindegy. Something with it, like go ahead and hold the button down. One thing that we're playing around with this that we haven't done with our melee weapons is it has a contextual behavior based on if you're tapping the just pressing the button versus holding it. So kind of like snipe, you can actually hold these attacks, and instead of doing just a rapid fire, Tehát, hogyha csak lenyomod a gombot, akkor lő egy gyorsat. Like these little birds Mi just az? spawned right Igen, near tik a me, madarak. and they're like eating on the ground. If I move, will they move? Ezeket nem fogják. I hope so. Ezek ilyen unique, egyedi dolgok voltak. let's find out. NPC-ken megjelennek, de egyébként nem lehet majd őket megszerezni. Amiről kimaradtam, abból kimaradtam. Mit csinálnak ezek a madarak? Passz. Úgy vannak. What are they doing? They're just Nem kind csinálnak of semmit. eating, I guess. Oh, Hoppá, no. megjött. Tessék, Okay, visszajöttek what a... do you want me to do this weapon? A Shaman. Hold your Q button. Ah, micsoda támadása van. and charge up an attack. Na szóval, megint azt mutatja, hogy jó kis dodge volt ez, hogyha csak lenyomod a gombot, akkor csak lősz egy gyorsat, ha meg nyomva tartod, akkor meg ugye felcharge-olod a lövést, és akkor erősebb. Don't worry, you have got it. De nyilván akkor az úgy... És akkor meg kell állni? Na ez megint az egyes skill volt. Az a három lövéses. Did he charge me? You got you. Meg kell állni a charge-nál, vagy nem? Az előbb megállt, de most nem állt meg, akkor nem kell. Oh, that's kind of cool. So I can Ah, shoot while nem lesz ez shooting papír this. karakter. Ah, jó megyek a tütre. Just imagine that I have a lot more health. Nobody look at the health. Ja, megint csak Don't egy look at my HP van, így már meghalt volna, hogyha nem DM. health. What are they shooting at us, Jeremy? Those are from they're casting this water that's really hardened water that's just slamming into you for Valószínűleg az, ami most aktív, az az alapskill. that hits, yeah. That's kind Az of a gyors. all right. Trad, És a másik kettőt megcsinelezni érdemesebb, akkor nagyobbat üt, csak hát nyilván legyen rá időt. Correct. Get the jump on. De volt, csak túl közel volt hozzá a minotaurusz, és rövid volt, nem olyan szétáradó, mint az előbb. Közel voltak hozzá a mobok. Itt láttam a szélén. Karakter mellett egy kicsit megjelentek ilyen kicsiben. Lehet, hogy nektek túl pici, bocsánat. Yep. De volt egy kevés. What does that do for the weapon user? Currently it's just Az egyes damage skill az. increase, but, we can do Lehet, hogy all az sorts valami of ilyen things kis to AOE, hogy destroy háromfelé your szétválik, weapon. annyi nem tudom. If you're charging it up longer, then you can set up some kind of static Az egyes, combo. ott van egy ilyen effektje, az a zöld. But yeah, right now, it just increases your damage. And so, for example, one thing you could do is you could do Talán megmutatja majd a skilleket így névre. final shot, and that will get you Gondolom az egyik az egyik ilyen kivégző lövés, talán a kettes. De miért van az alaplövés a hármas helyen? Na mindegy, nem értem. Ez miért nem az egyesre van, ez tök zavar. Na mindegy. Na, most beszél. Mi az? Az a snipe. Yeah, this is snipe. Az This is egyes. the one I was talking about earlier, where it's kind of like the basic attack, but a lot more powerful. You can hold this. Na, az egyes az, amit ha tart, látod, itt vannak a zöldek, akkor nem válik szét, hanem ez az a tartós, és ha nagyon sokáig tartod, akkor sokkal nagyobbat üt. És jönnek ezek a cuki kis zöld izék. Jó, ez az egyes, az a neve, hogy snipe. Hát kérlek szépen, ki van tabolva, be van tabolva. Ez tap target. Na, ez a snipe. Mutasd a többit is, ne csak az egyes mutasd. Hát szerintem sok játékban van olyan skill a rangernek, hogy snipe. Szerintem az eléggé ilyen gyakori név. Lehet, hogy balkezes, nem tudom. Mutasd a többi skillt is. És nem folytatja.
Tell me a little bit about what airstrike does. Nem volt Ranger még sosem. Az alfa 1-ben nem került bele. És az így meg ki lett véve az első nap után, mert totál bugos volt, és összeomlott miatt a kliens. Úgyhogy ez az első alkalom, hogy hiányzatot látunk. Most nem folytatják a skilleket. So you could think of this more as like not quite an ultimate ability, but it's definitely up there. Ez mi volt? Ez mi volt? Ez volt a 2-es? You can see it's channeling nature essence to cause roots to come up and bind and grab. Ez az 1-es, nem. Ez az sima volt. Most az előbbi az mi volt? Az volt a 2-es a quickshot. Az a többet lő. Rátesz valami debuffot a cél, a targetre. So basically each shot of quickshot will increase the damage of the next application of that specific attack against the Tehát a quickshottal többet lősz, és minden lövés erősebb, mint az előző. Ilyen van az Archetypesben talán? Ilyen tuti van máshol. És azt hiszem 3-at lő elvileg. Mi volt az előbbi ugrás? Az mi volt? Az mi volt? Az most érdekel. Most átváltott a tab targetről az akció módra. Ott van megjelent a célkereszt, ha látjátok. Kicsit ki van szürkülve a célpont ott a tetején. Aha, softlockos a... Softlock targeting van az akciómódban. Ugye nem választod ki mint a top targetnél, hanem csak ugye ahova viszed a célkeresztet, nyilván azt lövöd, de ez ugye nem hard targeting, hanem soft target. Shift plusz hátra, jobb klik hátra. Megnyomod a jobb egér gombot akciómódban. Ja, értem. Tehát, hogyha megnyomod a jobb egér gombot, amikor softlockoltad az akciómódban a targetet, akkor hardlockolja, és akkor el tudsz róla nézni, és akkor nem változik meg a célpontot. Tehát akció módban is tudsz tabolni, hogy célpontot válts. Ez érdekes. There were more hitboxes, right? They didn't acquire a hard target, and so we wanted to show a little bit more of that. Ahogy a melee harcnál ott ilyen hitboxok voltak, nem pedig ilyen hard targetelés. De kell célozni. Én nem hinném, hogy ha elnézel róla, akkor el fogod találni akciómódban. Viszont nem veszíted el a célpontot, tehát tudni fogod, hogy hol van. És hát értem. Nem fog kanyarban lőni szerintem. Az EverQuest 2-ből vettek ötleteket. Szóval nagyon szórakoztató ez az akciómódos izé, és most átvált shortballra. Ezt majd meg kell néznem még egyszer, mert szerintem lemaradtam egy-két dologról. Rajta van a célkereszt, amik nem. Akkor marad rajta, hogyha megnyomod a jobb egér gombot és hardlockolod. Egyébként nem. De addig meg csak softlockolt. Most shortbow. A skillek azok maradtak. Tehát akkor nem fegyverhez kötöttek a skillek. Szerintem maradhatsz akármeddig akciómódban. Nem változnak a skillek, szóval legalábbis egyelőre nem változtak. Ez egy ilyen mozgékonyabbnak, tehát mozgékonyabbnak hat, mint a longbow.
Nyilván gyorsabb, de nem olyan nagy a hatótávja. Tehát itt ugye el kell dönteni, hogy neked melyik fekszik jobban. Közelebbről kell lőnöd, de gyorsabban lősz. Ez mi? Ez mi? Ilyen skillje nincs, ez mi? Most már más. Ez a másodszor csinálta, és nincs ilyen skillje, tehát ez valami mozgás cucc volt. Valami ugrás volt. Szóval látjátok, ez sokkal gyorsabban lő, mint a longbow, de sokkal közelebbről kell lőnie. És most ugye akciómódban van. Csú, csú, csú. Ja, hát teljesen más, mint a longbow. De ez egyébként az izében is, az Apocalypse-ban is totál más volt. Most az egyes. És nem kell, hogy hardlockolja a célpontot a képességekhez sem, szóval... Jobb lesz a shortbow, mint a longbow? Vagy nem tudom, ki kell majd próbálni. Így távolsági sniperezésre biztos nem, mert közelebbről kell menni, de gyors. Sokkal gyorsabb. Mi volt az az ugrás? Áruljátok el, könyörgöm, engem az nagyon érdekel. Ilyen Legolaszos, átlendül a feje fölött. Valami mozgási funkció volt. Vissza kell majd néznem, hogy hogy csinálta. Hát jól nézett ki, nem? Nekem tetszett nagyon. Csak hogyan csinálta? Nem skillhez tartozik, az biztos, mert most nem csinálja. Valami ugrás volt, hogy nem tudom. Szuper ugrás, vagy nem tudom. Legolas move. Nagyon gyors ez a shortbow. Ott tök jó be lehet zoomolni, meg tök jó ki lehet zoomolni. Úgyhogy az úgy tetszik. Meg úgy látszik, nem csúszik el oldalra a kamera, amikor bezoomolsz. Tehát nekem az is tetszik, azt nem, vagyis hát annyira nem. Egy kicsit el van csúszva, nem? Azt nem nagyon szeretem, amikor így totál oldalra mászik a karakter, amikor bezoomolsz. Nem, az ilyen akció, nagyon akciós kamera. De ez inkább a közepén van kb. Nem? Ja, jó a sebessége a shortbownak, az biztos. Mage class NPCs, but getting your guys' opinion on those things. Also, the differences between the weapon types, right? We talked a little bit about the longbow. We talked a little bit about the shortbow. Being able to kind of give us feedback on how you feel the direction has gone now. Is this the Szerintem a longbow nagyobbat fog sebezni. Igen, meg hogyha messzebbről kell. Tehát itt sokkal közelebb kell menned, mint a longbowval. Tehát például, hogyha mondjuk ostrom van, és ugye támad az ellenfél, akkor a shortbowval csak akkor tudod őket meglőni, hogyha már jóval közelebb vannak, mint a longbow-val, tehát messzire az sokkal jobb lesz. Meg valószínűleg nagyobbat is lő, vagy üt. Viszont a shortbow ugye gyorsabb. Tehát ilyen közelharci PvP-ben biztos, hogy nem közelharci, hanem short range PvP-ben biztos, hogy jobb lesz a shortbow szerintem, meg gyorsabb is. Viszont, hogyha messziről támadsz valakit, akkor sokkal jobb a longbow. Szóval valószínűleg egy rangernek mind a kettőből kell betáraznia, mert hol ez jó, hol az. Alkalomtól függően. Szerintem. Legalábbis egyelőre úgy tűnik. Akarok játszani. Most. Figyelj, csak 3 skill van. AOE skill nincs. Úgyhogy ez ilyen totál alap. Mondjuk a másik harcnál a melee harcnál mutattak AOE-t, de itt most nem fognak, mert csak ez a 3 skill nem az. Ja, még. Biztos, hogy lesz AOE, azt tuti. Csak most még itt nincsen. Hát csak 3 skill van berakva.
how they want, and that extends beyond just their class choice. Egyébként ez tetszik, hogy szerintem kelleni fog majd mindkettő típusú íból, mert én alapvetően a longbow preferálom, de itt sok előnye lesz a shortbownak is, szóval tudja, hogy lesz mindkettő. De mit nyomott el? Láttad, hogy mit nyomott el? Mert én nem láttam egyik alkalommal sem. És nem nyomta a skilleket akkor, tehát ez a 3 skill, ez nem volt közte. Biztos, hogy lesz olyan. De várjál. Elnyomta a harmadikat? Azaz? Harmadik skill volt? Igen, most csináltad, de az a harmadik skill volt? Nem vitte rá még, hogy mi a neve. Volt a snipe, volt a quickshot, de most azt nyomta el megint? És nem figyeltem megint a francba. A harmadik skill. Aha, oké. Aha, ja. Jó, akkor ez durva. Akkor azért van ott, szóval az, hogy mindig aktív, az nekem totál azt mutatja, hogy az az alapskill, de akkor nem. Az ment CD-re, aha, de short CD van rajta, egy rövid, mert hamar visszajött. Csű, na ezt újra meg kellene majd nézni. Megállítgatva, meg lelassítva a YouTube-on például, lassítva nézni. Lehet lassítva nézni? Mindegy, max letöltöm aztán a izében a... Hogy hívják, biztos, hogy lehet lassítva nézni. Jó ez, jó az irány. Ugrás idejére volt csak CD, hát az nem sok. Az volt 2 másodperc, max 3, de inkább 2, nem? Gyűrűk, igen, ilyen Legolas effekt. Hát, ez alapján biztos. Mondjuk jó skill. Jó, bocsánat, egy kicsit összeszedetlen volt a dolog, mert próbáltam így lefedni azt is, amit mondanak, meg az is, ami eszembe jutott, de úgy nagyjából szerintem meg volt a lényeg. Gondolod, hogy nagyobb lesz rá a CD? Hát, mondjuk esélyes. It seemed like there was a little bit of confusion in regards to our hybrid combat system and how that's going to work. Basically, what are the advantages? Na most ugye egy kicsit összezavarodott a chat a tab meg az akciómód között. I mean, we showcased a little bit of that in the melee as well. But if you want to kind of address that, I think our hardcore fans probably know, but I think there's a lot of... De egyébként sokkal jobb volt a váltás a két mód között, mint az Alpha 1-ben. Szerintem. Az biztos, hogy ezzel könnyen el lehet menekülni. Meg a dodge is jó. Ugye az akciómód, én azt használtam az Alpha 1-ben, mert sokkal jobb volt a feelingje, mint a tabos résznek. Én abban mászkáltam általában. Igaz, hogy nem volt így, de mondjuk a Harry Potter pálcával simán tök jól lehetett fel lövöldözni. De ez most itt sokkal jobbnak tűnt. Stronger applied chances for certain types of CC effects to be applied. Aha, azt mondja, hogy például a top targetnél nagyobb esélye van, hogy mondjuk biztos, hogy beüt valamilyen debuff, vagy CC effekt, vagy valami. Tehát mindegyik módnak lesznek előnyei, és ugye ezt majd tesztelni fogjuk az Alpha 2-ben, hogy pontosan melyik hogy fog működni. Nem kell semmiben sem van. Hát, ja, hát a mana csíkja az nem fordult nagyon semmire sem az volt, nem? What we learned in Alpha 1, what player feedback has been along the way, and how we can create a compelling system of combat between these very different classes and weapon types. Aha, tehát ugye próbálják összehangolni azt, amit az Alpha 1-ből tanultak, meg az Alpha 1-es visszajelzéseket, meg az összes klassznak a közös összhangját. Nyilván az nem fog működni, hogy minden klassznak más lesz az akciómód, meg a taptargetes mód. Tehát olyat kell megtalálni, ami mindegyik nem működik. Nem állt meg, nálam nem. Frissítsél, Santa. But things are feeling fluid. They're not cumbersome. You're not
having to stand still and be rooted in És ugye place. azt szeretnék, hogyha folyamatos lenne az egész, tehát nem kell megállni. Meg akkor sem, hogyha váltogatsz a két mód között. Szabadon mozoghass, azt szeretni. All right. And then I think from the video perspective, you did try to explain a little bit of this, but kind of a clear understanding of how the auto attack works Nem, valószínűleg versus megakadt a abilities, Twitch neki. and how you see those things intertwining, how you see people using the auto attacks versus the abilities. Obviously the ones Ugye meg here azt is did majd have megnézik a cooldowns, as tesztben, Chad hogy said, hogy használják a but játékosok sure they will. az autoattackot, meg a skilleket. Az mind visszajelzés lesz. Na, ez most a longbow. És látod, mekkora átüt? Meg sokkal messzebbről. Jó, most közelebb jött, de nagyobbat üt, mint a másik. Ugye nyilván, amikor CD-n vannak a skillek, akkor mész az autoattack felé. Ó, jó, akkor visszaszívom. Lesznek fegyver skillfák. And those skill trees provide a lot of versatility, both horizontal and vertical power progressions. És hát vannak a class skillek, és akkor lesznek ugye a fegyver skillfák, és a fegyver skillfák azok ilyen változatos lehetőségeket nyújtanak arra, hogy te változatosabbá tedd a... Bocsánat, elmegy a hangom. Tehát azok majd módosítanak dolgokat, és így nyilván lehet variálni, hogy hogyan harcolsz, hogy milyen skilljeid vannak. És ugye az a jó, amikor így összhang van a rotációd, meg a kiválasztott fegyver között. Kiválasztott fegyver, meg az annak a skilljei között. Ja, igen. Tehát valószínűleg két ranger nem biztos, hogy ugyanolyan lesz. Mert más skillfát használ a fegyveren például, akkor hiába vannak mondjuk ugyanolyan ranger skilljeim, akkor is más lehet. Maybe your character does an odd type of release on the weapon animation attack, and that tells you, ooh, I'm proccing on this attack. Let me now go use this ability that has a 30% És majd, hogyha ugye más lesz az animáció, akkor abból lehet látni, hogy hú, akkor ez most mást használ, és nekem is máshogy kell reagálnom, tehát érted? Nem tudom. Azt nem mondta. Ez kifogunk más másodlagos közt. Biztos, hogy lehet majd újraosztani. Azt mondták, hogy lesz majd, de ahhoz valamilyen questet kell megcsinálni, vagy ilyesmi. Ha jól emlékszem. Válaszoltak a kérdésre. Nem lesz véges mennyiségű nyílt, tehát végtelen nyilván. Szóval a tegnapi kis szösszenetünk szóló az úgy megválaszolódott. Végtelen mennyiségű nyíl lesz. De mondjuk ettől még lehetnek különböző típusú nyilak, szóval. And if they miss, they would roll a 50% chance of whether they could recover the ammunition. Ugye most azt mondja, hogy a D&D-ben 50% esélyed van, hogy vissza tudod szerezni a kilőtt nyilat. Ja. Azt mondja, hogy ez tök jó D&D-ben, de egyébként az MMO-knál nem sok értelme van. Hát, ezzel lehet, hogy vitatkoznék. Nem hiszem, mert ez nem jelenti azt, hogy veszőgyártás kilőve, mert például lehetnek, mit tudom én, nem tudom. Most mondom valamit. Aha. Tehát akkor ezt... Aha, akkor amit mondtunk, hogy úgy fogják megoldani a különböző nyilakat például, hogy mondjuk van egy olyan tegez, ami mondjuk valami effektet rak rá, vagy pedig különböző potikat rákensz a nyílra, vagy ilyesmi. De az alapvesző az végtelen lesz, igen. And then we have oh, go ahead. You'll notice that in the video, when I switched to the action combat reticle mode, I was able to fire the bow as a blind fire.
And I didn't need to have a target in order to do that. That's one of the differences between tab and action combat mode, is that you can launch projectiles in the action combat Aha, mode akcióharcban as blind fire option. nem hitszkenes a lövés, hanem projectile. Tehát tudsz lőni target nélkül is. Akció módban. Mint a longbow volt az a Apocalypse-ben. It's possible that players might move into that projectile range. Yeah, and you saw like the projectile sitting on like whatever it landed on for a little short bit there too, which is really cool. I forwarded it to show that case that as you were talking about it, so hopefully that lined up with what he was saying. And then we have from Valiant Salad, which is just a hilarious name to begin with. I love it. They asked if a ranger doesn't have a bow equipped, can they still use their airstrike? Like, would they still be able to use certain abilities even if they didn't have their bow equipped? Mi van akkor, hogyha egy rangernek nincs berakva az I, akkor is tud-e használni skilleket? Ugye vannak olyan skillek, amikhez kell a cucc, tehát mondjuk shield bashhez kell egy pajzs, nyilván. Lesz egy melee mainhand meg offhand slot a karakterlapon, meg egy ranged fegyver slot. Aha, tehát hogyha olyan skillt használsz, amihez ranged fegyver kell, és ugye a kezedben éppen melee fegyver van, akkor automatikusan át fog váltani a ranged fegyverre. Thing I want to point out about ranged combat and action target mode is take for example a situation in a siege where you might be on top of a wall. Aha, épp azt mondja, amit mondtunk, hogy az ostromban például kitabolsz egy célpontot a falról, és ugye a tabbal tudsz váltogatni a különböző célpontok között. Hard targettel, és tudsz használni rá képességeket, meg minden. És ha csak így kilősz a falról, így semmibe, akkor csak úgy simán kilőhetsz. Tehát, hogy nem célzol ki semmit, hanem csak úgy belelősz a levegőbe, tömegbe, akármi. Harcban is lehet fegyvert cserélni így azonnal, de páncélt nem. Hogyan fogja a melee harcos elkapni a rangedet, hogyha mindig elrohan előle? Ez a melee-től függ. Ugye különböző klasszoknak különböző ilyen közelítő dolgok lesznek. You know, that's part of what an MMORPG experience is. You're not just restricted to 3 or 6 skills. You know, you have a rotational suite, and depending on the type of challenges you face is going to help determine which of those rotations you spec into from your skill tree. És ugye a skillfákról ki lehet majd választani, hogy te mire specializálódsz, és akkor ott nyilván lesznek olyan képességek, amik kiválaszthatóak, amik mondjuk oda rántják a range-edet, vagy eltörik a lábát és elhasal, vagy akármi. Szóval lesznek ilyen skillnek a milliknek. Nyilván hát kell lennie. For abilities, it depends on the ability. If the ability requires a target, yes, you will be required to have a target even in the action mode. Hogyha a képességtől függ, hogy kell célpontnak lennie, hogyha olyan skill, amihez kell egy target, akkor még az akciómódban is be kell hardrockolni. Ugye azt mondtuk a videó alatt, hogy joggomb, és akkor hardrock lesz a target. De hát lesz olyan, amihez nem kell. Are there different ranges, damages, like what's the a különbség a longbow meg a shortbow között? Yeah, I mean,
the cool thing about our approach for weapons within Ashes of Creation is that weapons they're not just stat sticks, right? They have different feels. As was A fegyverek nem csak statok járnak, hanem ahogy az érzésük is különböző. Tehát ugye más harcolni egy longbowval meg shortbowval, vagy egy karddal meg egy törrel például. Sebessége más, ugye a távolsága más, a crit rate-je más, a sebzése más. Separate effects like the longbow has a charge up on its basic attack, whereas the shortbow doesn't. A longbownak van a charge az alaptámadáson, a shortbownak nincs. You know, the idea is because each weapon type has an associated weapon tree for progression, we almost want each of these weapon groups to feel distinct in the way. Azt akarják, hogy minden fegyvercsoport különbözön a többitől, és ilyen egyedi feelinget adjon. Csaj lenni, mit tudta magát. I think the last one is I see a lot of conversation in regards to this is what, and I know you talked about it a little earlier about what the benefits are for tab versus action. I feel like a lot of people feel like tab is just easier, so why would I Sokak szerint a tap target könnyebb. Miért használnál akciómódot? So we talked a bit about the ability to blind fire, not requiring a target in order to. Ugye az akciómódnál csak úgy belelőhetsz a semmibe, nem biztos, hogy kell target. Ugye ezt tap targetni nem tudod megcsinálni, mert akkor nem tudsz lőni. Csak úgy minden nélkül. Right, so that is a component. The other thing is, you know, a lot of it can be playstyle as well. Meg ugye függ nyilván az illető játékosnak a játék stílusától is, hogy melyiket preferálja. Meg ugye nyilván a kamera mozgása is számít, melyik hogyan érződik. Mondom, az alfa egyben az akciómód az sokkal kényelmesebb volt nekem legalábbis. Hát nem, hát vannak olyan, hát más MMO-ban is van olyan, hogy tudsz lőni simán, csak úgy valamelyik skill-lel, nem mindegyikkel. Hát ilyen is volt már. Már a Lotróban volt olyan, hogy a Hunter tudott lövöldözni, azt hiszem az alapskilljével, viszont mondjuk a másodika már nem, mert ott kellett target. Versus acquiring a target for a reticle is much faster and less cumbersome because it doesn't require as many actions on behalf of the user, such as finding the nameplate, clicking on it to acquire the target, then activating the ability. Whereas with a reticle option, all you need to do is orient your camera towards that target and fire off the missile or fire off the attack. Azt mondja, hogy például mondjuk akciómódban gyorsabban meg tudod találni a célpontot, bár mondjuk... Hát, ja igen, nem kell így körbe tabolni vagy kattintgatni az ellenfeleket, hogy megtaláld a célpontodat. Tehát mindegyiknek vannak előnyei is, meg hátránya is. Aztán majd mindenki eldöntheti, hogy melyik tetszik neki jobban. Szia! Szia, Rommel! Crit plusz bleed plusz még a shotból, és meg ez bármit. Nem szokott sebzés beviszonyelni. Tudja, hogy a longbowra is tehetsz majd mérget, meg ilyenek. Az ebből körbögi a longbowst, aki nem tudja követni. Benne van. Benne van. De ugye a szövetszámításban, hogy a skillek ugyanazok, tehát azok nem változnak meg a fegyvercserével. Tehát a longbows is tud ugrálni, ha úgy vesszük Legolas ugrással. Legyen az a neve, hogy Legolas ugrás. Az biztos, hogy a shotbow gyorsabban nő. Aztán a többi meg sok múlik azon, hogy milyen skillfát csinál a fegyverekre, meg milyen buffokat használ, vagy ilyen módosítókat. Például. Meg milyen a secondary class, ami még plusz módosítókat tesz rá, ugyebár. Úgyhogy itt elég sokféle lehetőségnek van tere szerintem, vagy lesz. Nem volt ez rossz. Egyáltalán, sőt. De azt tetszik, mondom, hogy az Apocalypse-ből áthozták azt, hogy különbözik a shortbow meg a longbow. Lesz értelme mind a kettőnek. Legolaszok. Hát ez csak ilyen házi belső használatra fogjuk így nevezni. Nem mutatta meg, hogy mi annak a skillnek a neve, legalábbis nem láttam. Ups, csöng a telefon!
We just A játékos használja meg, hogy gyorsan ugrálják körbe az ellenfelet, látodat közönsen biztosít. Persze. De mondjuk én mindig ugráltam ezeket a bunny hoppereket, szóval valószínűleg akkor eltávolodom, aztán lecsapom valami szüzével, stunnal. Meglátjuk. Biztos, na most hova megy? Ja, csöngetett neki valaki valami szállodában, vagy mi az ez? Itt vannak a kígyóembörök. Vagy kincstárban lesznek. Igazad egyébként Plasma Fox, de majd meglátjuk. Hát csak összejön valahogy. Ezek a kígyóembörök, mondták múltkor, hogy lesz több típusuk. Mondjuk ezek ugyanúgy néznek ki, csak a skinjük más, de mégis is jó. Next up we have our living statue night. Az élő szoborlovagok. Ezek majdnem olyanok, mint a gólemek, amikkel a Milli harcos videóban ezért. Csak ezek szobrok, és úgy kelnek föl. Visszajött. Tukik. A Harry Potterben vannak ezek a feléledő szobrok, nem? A végén, az utolsó részben, vagy valami ilyesmi. Ha jól emlékszem. Akkor lejönnek a falról az őrszobrok. I have not for this or these guys if you want to go over that stuff. So these are the living statues we're talking about? Well, we went over the snake folks and then also. Absolutely. Yeah. So obviously, as you guys know, the world is rich with history and lore. Ugye, tele lesz lore-ról az egész. Yes! And you're seeing with the Najash, there's some stories behind this that you'll experience in de nyilván mindegyik ilyen népnek lesz, mármint a kígyóemböröknek is lesz lórja, meg eredetük, meg honnan jöttek, mit csinálnak most. Lesz egy városuk, ami szét lett rombolva, de meg is maradt egy bizonyos okig. Egy lórhegyek, yes! Szeretjük a lórt. Ez egy NPC frakció gyakorlatilag. Nem csak kobrák lesznek, hanem mambák, csörgőkígyó, mindenféle egyéb. Valaki nagyon beszél. Ezek mondja az élő szobrok. Ezek ugye ilyen védő szerepet. Nem. Tehát ezek egykor védő szerepet töltöttek be, de most már ugye ellenségesek. Nyilván az eredeti birodalomban voltak védők. Vagy védelmező szerepet. Érdekes animációk lesz. Egy kicsit olyan recsegősen fognak mozogni, tehát ilyen kis, nem olyan folyékonyan, vagy simán. Tuti jól fognak kinézni, ja, jól néznek ki. Eli did a great job. And then Oh. we got our zombie shambler, moving ourselves Mi a into the halál? October realm of things. This is by Jinsey, which looks awesome. I Igen. believe I have a turntable for them. I do. Azt tudom, mondták múltkor, hogy valami Instában lesznek. Mik ezek a zombikák? Vagy ez a zombi? Hey. Look at their tummies. Hát lesznek élőholtak is. Csodásan fest. You can't have a good fantasy without some good undead. Azt mondja, minden jó fantasyben vannak élőholtak. Ők elég durván festenek. Tuki a lábad. Nyilván a környezetük is hasonló lesz. Aha. Tehát lehet, hogy ezek olyanok lesznek, hogy mész, nem látsz semmit, és akkor egyszer csak így kinyúlik egy kéz a föld alól, és elkapja a lábadat. Hát nem volt, nem hiányzott a hasa. Ezek mik? Micsoda ez? Ezek ilyen jégemberek? Mi ez? De ezek is csontik, várjál, ezek valami kísértetek, hiányzik ezeknek is kilátszik a bordája. I believe Keith did them. Yep. Yeah, these guys are pretty cool. Ilyen szellemharcosok.
but their bodies that are spectral or ethereal in nature, they will have some effects that kind of pulsate, glow, and move to kind of show that more ethereal aspect of them. Tehát nem ilyen egyszínűek lesznek, hanem pulzálni fog meg, tehát mozogni fog ez a világítás rajta. Világítás. Jó, a cicám, ez megvan nekem. De cuki vagy. From one of our previous sets. De jó. Very cute. Cuki-moki. Oh, I love these guys. Jaj, de jó lesz. Jaj, de jó, hogy ezt megvettem. Those are great. So if you Cica, cuki vagy. this is a little pet that you'll get. And Cuki you'll see these manó. in the world too. Sorry, go It ahead, Steven. Looks like a mix between a weird lion. Kicsit akadozik a netje. It's got that longer body. Jaj, de Maybe it's cuki like a liger. vagy. It was kind of like going with the corgi, but like short legs, but like the tiger body. That was kind of Tigris, igen, ilyen this is what I tigrincs. designed before with the withering set. Cuki cica. Yeah. Na, ez megvan nekem, ez And meg lesz. then, of course, we had the shaman that you saw in game. Shaman? Kind of like showed you a close up, but like you saw the concepts last month. The concepts De were múltkor pretty mutatták a sick, konceptáltokat. but then you see how good they look. Mondjuk like the models are modell just megint jobb, mint a badass, and then you koncept. get to De az see se them volt in-game with rossz. the lighting too, De and our viszonyatosan artist, részletesek as ezek a Steven always modellek. says, and I think we've reiterated a million times, just Szóval from concept to fruition, just looks, bírja a I gépen. mean, it's stunning. So Az biztos, tök jó munkát végeznek, szóval. Látványban nem lesz gond, vagy látványban nem lesz hiány. fun to see the full 3D because it's hard to see it when you're Ott lógnak in game a- sometimes just running around A doing pajzsáról a... I know. I tried to give a Csengő. nice little close-up shot for it Yeah. in the level. I cheated a little bit there too. I turned Micsoda, myself micsoda fejdísz friendly van. with the monsters. You switch sides. How dare you? Now, And then of course this is one of the shields, and I think Ez egy there's a pajzs. staff as well that Meg egy Chris made. láncsa. Yeah, a spear, not a staff. Minotaurusz pajzsláncsa. And then I think Kb. we have an image of. I don't have it in here. Then we're gonna show you. We've shown you the empyrean concepts. Megmutatták az empyrean konceptátokat. Ó, most modellt. De ezt akkor mutatták vele. Nagy nem? Mutatta, So this is szerintem. Nem? Nem csak a modell the volt. female. Ó, the male. ez nem jó. And obviously you'll have customization nem options tetszik. with your characters. These are just kind of like A modell, a konceptát jobb volt a pasinál, mint a... the vibe. yeah, there'll Mint a be- modell, of course, vagy you olyan guys have fura, seen vagy their nem tudom. character creator. A fura a feje. And it's a work in progress Alpha 2 state. Ö, There'll be lots of customization options. A konceptát az baromi jó volt a pasinál, de ez olyan más. Lehet, hogy más típus. Mondjuk a haja nem ilyen volt, szóval valószínűleg máshogy rakták össze. There's a lot there. These are the base models. Ezek az alapmodellnek. Chris did, I think it was Atkins. Hát a right? fején kell Yeah, I dolgozni, think this is szerintem. Chris, yep. Did a great job revamping these with Manny doing some of the concept and helping bring a little bit of stylization to the models. Which did a good job with that. Which you all saw before. Nem olyan hangsúlyosan elfű, mint volt a konceptárt múltkor. A pasi legalábbis. Kélar konceptát. So keep that in mind. These are concepts that we're showing for Ugye the múltkor next two. mutatták a Vélun So this is kind of the konceptokat. direction we're going for the Konceptátokat. Kélar. Last time you got to see the Hát ezek a Vélun, basic emberek, which was kind of gyakorlatilag. our first reveal of the new Vélun look and Rankai and some of those things. So if you Olyan didn't watch fura that, volt definitely az go a check out our mélelf. previous updates. Az olyan We always furi kind of volt, share az little nem progressions as we go nem forward, hasonlított a but, konceptát. this Ennyi, is kind szóval of the direction for egyáltalán nem úgy Kélar, nézek which ki, mint a is very konceptát. different A from nő the még Vélun. igen, nagyjából, de a pasi az nem. Yes. Na, ezek meg jól néznek ki Absolutely. nyilván. This is, more traditional Basic humans, ember. right? That's present in the games. A kélárok. To love and Ugye a expect. volt And emberi the birodalom way we egyik talked a little bit about in the past is having utóda. more Jinn ancestry that's going to be more pronounced in their models when you guys get to see that in the future. A little bit more arcane elements to them. So it's like a mixture of Jinn and human, Yeah. which I think. Ugye a Vélunoknak lesznek ilyen dzsinnes behatásaik, mert a lórük alapján valamikor kapcsolatba kerültek a dzsinnekkel, és az úgy megjelenik rajtuk. Itt-ott. Mikor a csaj? Tessék. Ha, nőt még nem láttunk. Mikor a csaj? Milyen kis kerek füle van. Csak legyen light armor plusz másik kezel. Elvileg hordhatsz bármilyen armort, meg bármilyen fegyvert, szóval elvileg csinálhatsz olyat.
Cuki az a kis csaj, Yeah, vigyorog. absolutely. I mean, Mhm. you know, we've talked about it in the past. We wanted to take a little bit of a different approach. Kis Manny's kerekfülű. been doing a great job at adding some stylization elements into these player De ezek a character Nikkel races. sokkal jobbak, mint voltak. And you know, these are the types of Az előző azok ilyen hobbitoknak hobbitoknak néztek ki, ezek törpék, csak nem a hegyi törpe, hanem a tengeri törpe, vagyis hát óceániai törpe, vagy Hawaii törpe. tehát mindegy. Ezek nem olyan Hawaii törpék, inkább polinézek. Vagy ilyen... Ja. Inkább polinézek, mint Hawaii. Yeah, they're looking really cool. So we have a lot of different varieties between all of our races. So we hope that you all have been enjoying seeing the progression of them. You're getting to kind of follow along A Mélelf kivételével jól néznek ki. I don't think, Szerintem. you know, most games you're not. Mélelf az nem see vagyok. the progression and have feedback along the way and see all the different iterations of the races. Az úgy nézett ki, mintha nem lenne olyan részletes, mint a többi. Vagy nem tudom, valami nem stimmelt vele. Benszülött. Hát igen, ilyen polinéz kis tengeri szigetnév. Egy tűnnek. Because you have to think about the transition from when you're standing to when you go into combat, and then all the different moves that you're doing and the transitions between those. It gets a little crazy, but we appreciate you all being patient with us and following our journey. And we're really just trying to make a game that we're all going to love and play and enjoy. A játékot szeretnék csinálni, hogy mindenki szeret. Biztos, hogy nem fogja mindenki szeretni. De yeah. Az irány az jó. Azt mondja, hogy örülnek, hogy megoszthatják a fejlesztés lépéseit ilyen real-time-ban, és egyébként tényleg tök jó, mert illetve egy csomó játéknál így hiányoltam, hogy nem tudunk hasonlni. Megvan, itt megszokta az ember, hogy mindenféle infót kapunk közben. És mixet. Csumi-csumi. Ezt már csak ki kell próbálni az Alpha 2-vel. Mikor lesz Alpha 2? Azt mondja, megvan a fejében a terv, hogy innen eljussunk oda. És majd azt mondja, hogy érdekes feladat lesz megmutatni olyas valakinek az egészet a végén, aki így nem követte végig, hanem akkor jön, amikor megjelenik, és akkor így buff. Ja, ez érdekes, az biztos. Yeah. And of course, we're going to talk a little bit about our studio updates, so I'll kind of hand it over Studio to you, update? Steven, if you want to talk a little bit about that, and then we'll get into our final Q&A from the forums, and we'll be wrapping up today's stream. So we appreciate you all bearing with us, because it's a long one. Nem baj, nem hosszú ez. Attention, we are being followed. Shall I dispatch the welcoming drones? Úristen, Glizzy, bocsánat, most így meglepődtem. Köszönöm szépen a követést egyrészt, másrészt pedig a Prime-os előfizetést, hát nagyon kedves vagy. Hey, thank you very much for the follow and for the Prime sub. You are very, very, very kind, really. And welcome to the stream. You know, I think come the end of the year and the beginning of next year, we're going to have another significant hiring push again. Wow, this was a surprise. Talented artists, engineers, and designers on the team, and you know, I couldn't be more. We are watching the monthly stream, and I'm trying to translate it to Hungarian because not all of us are able to follow the English text or speech without missing a lot of things real time. So I'm trying to translate it. At the same time, it's like you blink. So sorry for the Hungarian words, but I have to translate. I'm still, and I love it. Obviously, I'm still here. But really, so thank you very much. that's Wow. a dedication. But yeah, we have our Q&A. So if you submitted forum questions, your answer might be answered. But if it Oh, doesn't get wow. answered here, Thank we you very also much, do really. answer a lot of our questions over on the You are forums, awesome. or we direct Totally, you to where totally to get the awesome. answers from. My team is amazing. I am the Brian, Cody, most fantastic micro job. streamer that you can Answer imagine. every single So this question you means submit, really a lot to me. So really props thank you to very much. Vacnar.
Give him some love if you haven't yet, because he reads every single comment in that thread. So first up we have Jezber from Question time. I have to translate the question, sorry. And the question is, Szóval most will a kérdések. animations work while dual wielding weapons of a different type, for example, an axe and a Attention, we are being followed. Hey! Shall I dispatch the welcoming drones? Ennyi anyu, köszönöm szépen a raidet, és Marukozomnak köszönöm szépen a követést. Sziasztok, sziasztok! Hello, hello! Raiders detected. Wow! Welcome and enjoy your stay. Mik történnek itt egy percen belül? Szia, te vagy! Mindenki támad, igen. Yeah, I guess I'm the best place for support. I guess I need it. Köszönöm szépen, sziasztok! Éppen a kérdéses fázisban vagyunk most a hivatalos streamnél, úgyhogy ezeket fordítgatom. Szia, Ani! Summonerről kérdeznek most éppen. Yes, Soldier, hello, hello. Of speccing to be pure DPS, pure heals, or pure tank, or instead, are they supposed to be doing all three? Tehát a Summonerről az a kérdés, hogy specializálódhatnak-e majd csak tankra, DPS vagy healerre, vagy pedig az lesz a feladatuk, hogy mind a hármat csinálják bizonyos szintig. Summoner, így van, szereted X-Mix. Ugye lesznek support képességeik. Jól van. Jó pihenés, és tényleg köszönöm szépen a raidet. Szia, Romer. Tehát ez rugalmas lesz a dolog, mert attól függ, hogy hogyan akarsz játszani vele. That will influence which category your summons perform best as a role. So if you go with a secondary archetype for your class selection that's more DPS oriented. Aha, tehát a summonernél a másodlagos klassz fogja eldönteni, hogy mondjuk melyik szerepben leszel a legjobb. Tehát, hogyha olyan másodlagos klaszt választasz a summoner mellé, ami mondjuk DPS orientációjú, akkor a DPS számonyaid lesznek jobbat. Hogyha tankos, akkor a tankos számonyaid. Tehát így lesz rá hatással például. Jó pihenést tenni, Anya, és köszi szépen még egyszer a raidet. In the weather showcase stream, which if you haven't watched, you should go watch it. Our weather system so far is amazing, and it's even crazier now, the stuff that they're doing. Akkor durva Summoner lesz. Akkor mindenben jó lesz. De nem lesz kiemelve semmi. Annyira. A hajóknak lehetnek ilyen effektjei, hogy mit tudom én, felgyújtják őket. Ezek azon múlnak majd, hogy milyen fegyvereket használnak a hajók ellen. És mondjuk az időjárásnak hatása lesz például a széljárásra a tengeren. Biztos plazma. Magát idézi meg. Horizontally in the world, I'm going to move faster because based on the weather pattern. Aha, tehát a tengeren nem úgy lesz, hogy mondjuk mész, és akkor tudod, hogy ezen a helyen itt a jobbra kanyarodsz, akkor ide jutsz el, de mondjuk a pont megváltozott a szélirány, akkor lehet, hogy nem tudsz arra menni. Ez úgy érdekes lesz. Karavánok. It needs to be it needs to be a bit of an even playing field. I've experienced games where you can take control of that particular vehicle, and while you can with ships, with caravans we really want to emphasize this idea of not necessarily stealing the vehicle, but tehát a karavánok nem úgy fognak működni, hogy mondjuk ellopod a karaván szekeret, hanem of how you're going to transport those goods on your own rather than servicing the transport of that by just hijacking. Inkább ugye a támadóknak szét kell rombolniuk. És ugye aki árut akar szállítani, el kell döntenie, hogy
melyik a jobb megoldás, hogy ő maga szállítja el a záruját, vagy pedig karavánnal nyilván többet egyszerre? And as a result of that, you need És to be able to rákutatott. loot the container and not necessarily turn it in. We also don't have a means by which players would turn in another player's caravan at a caravansary as a pit stop or as a final destination, because that would be a stolen caravan also. So we want to provide some level playing field for the caravan users who are transiting Akarnak around adni the némi world. játékteret a karaván használóknak Requirement is, on the attacker's end to actually succeed at meg a destroying it rather támadóknak than is, hogy ninja, caravan per se. And that's again igen. not to say that that's not possible with ships. Igen, hasonlít az Archetypes traktorra valóban. Csak hogy itt azért más lesz a rendszer. Egy kicsit. All right. Well, when it comes to caravans, you wake up and you choose violence. No, you escort the caravan and be a friend. You can be a free trade and Ugye lehet, commerce across the world. You don't have to kill people. lehet nem muszáj megtámadni a karavánokat, lehet segíteni is őket, hogy eljussanak a célukhoz. Egy hős summoner minden... Hát azt mondták, hogy 8 summoner az megidézhet egy nagy valamit. Szóval akár valami víziszörnyet is elvileg. Vagy talán megint csöngetek. Itt csöngetek, nem? Yeah, give like a quarter. Like a... Yeah, there are absolutely attachments that can A that can apply to hajókra is lesznek olyan dolgok, amiket fel lehet rájuk így aggatni. Néhány közülük ilyen dekorációs célú, de vannak ilyen valami hasznot hajtó dolgok is. Megjött a szobapincél, vagy nem tudom. Interesting. Meghozta az ebédjét. Excited to hear about that. Because I think there's going to be a follow-up question to that would be. Tehát a hajók, ugye a hajók úgy lesznek, hogy mindenki tud majd ilyen basic csónakot csinálni, de hogyha ilyen jobban felszerelt nagyobb hajót akarsz, ahhoz kell a szakma majd. Ki hagy a hangja? Because that presents a whole different type of user interface and flow that can be a bit cumbersome and problematic, especially in combat and in closed spaces. So we're trying to stay away from that underdeck aspect and keep things all on deck. Aha, tehát az volt valószínűleg a kérdés, hogy lesz-e ilyen belső tere a hajóknak, de inkább a fedélzeten akarnak maradni, mert ja, bizonyos technikai okokból. Tehát valószínűleg nem lesz belső tere a hajóknak. Two setups of skills and Yeah, let's say Which I'm a one is it, ranger and I want to be more spec towards one thing, and then later I decide I want to be spec a different way. save Go the ahead. comp. Yeah. Elmegy a hangja. That is a convenience component, right? You know, we're giving you the ability to respec, so why not also give you the Valaki ability to save kérdezte, specs? ugye, hogy lehet-e majd So respecelni? that Lehet, when you do respec, you're de not having to go through the monotony of finding the skills that you're trying to spec into. Yeah, that's going to be a convenience option that will be available to players. de elérhető lesz a túlás specializáció. specializáció. We don't want you to be able to just change on the fly immediately. Igen, de gondolom itt arra gondol, hogy mit tudom én, nem lehetsz majd le a fedél közbe, és akkor onnan kilőni az ablakon a másik hajóra, meg ilyenek. Persze csak ilyen izék voltak, ilyen bemutató dolgok. Mi mennyire erős lesz, van egy hiába, figyelj, most ez egy ez egy GM Ranger volt, szóval most ne erre adja, meghalt volna már 6-szor, hogyha nem GM. Látod, hányszor lement egyre a HP-ja? Simán kinyírták volna. Szóval hiába ugráltott, mint Legolas, attól még... Na, érted? Szóval meghalt egy párszor, csak ugye nem halt meg, mert GM. And then Drunk Ninja wants to know about coastal nodes. Will nodes located on islands be easily accessible at the start of the game? A szigeteken lévő nódokat könnyen el lehet majd érni, For players to gain access to ships to explore vagy potential muszáj lesz előtte ugye, hajókat gyártani, megszerezni, meg stb., hogy lehet úszni. Szóval nem biztos, hogy kell hajó. Max meg ezt a cápót közben, de nem majd. És mondok ki... Ravasz. There are nodes that are going to be located at great distances from the starting locations. Some of those distances will be separated by water. And if it is a goal of some individuals to help seed that node's progression
Aha, hogyha valaki mondjuk egy szigeten lévő nódot akar korán már fejleszteni, mint a kezdőterületen, akkor ki kell dolgozni egy tervet arra, hogy oda irányítsák a játékosokat, ugye, hogy fel lehessen húzni azt a nódot. Szárazföldi cápa. Oké. Will it be possible for any player to hide their character's name and guild plate through the use of non-pay-to-win means? And just to reiterate to you guys, we have no plans of doing any pay-to-win things. Anything that is in our Biztos, hogy lesznek cápák. Az úszkálásra szerintem csak óvatosan. Things that give you power or any benefit of that sort. Semmi pay to win, meg semmi pay to win, ilyen itemek nem lesznek, szerencsére. Ez ilyen kőbevésett dolog. Semmi ilyesmi nem lesz. A shopban csak skineket lehet majd venni, amíg semmit nem adnak, csak skint. Semmi mást. Nyomozó cápa. Jaj, ne, cápali és cápeti, jaj. Cápali és cápeti. Oké, kopoltyúsni. Turú. Volt vízi boss, úgy van. Na mondjuk egy olyan bekap így, úszás közben, azt el is tűntél. Sútyú volt, nincs. Kiírtak a világban. Új karakter, újak. Megevett a leviatán. Te voltál a vacsorája. A desszertje. Úristen, játszani akarok. Mikor ez az Alpha 2? And give us your feedback, as per usual. Next one, 36 wanting to know about mariner classes. This is specifically ships. By leveling a piloting mariner class, will two identical ships have different speeds and turning abilities based on their pilot's level? Aha, tehát hogyha fejleszted a hajó irányítási képességeidet, akkor egy ugyanolyan két hajónak lesznek-e más tulajdonságai attól függően, hogy a kapitánya milyen fejlett. Azt hiszem, ez így értető. But will also incorporate skills that become available when you're piloting ships as well. So there's a few things that lesznek különböző skillekre. Interaction with attachments on the ship. Ugye lesz lehetőség ugye vezetni a hajót, mókolni a cuccok, ami rajta van, megjavítani őket. Ezek mind attól függnek, hogy milyen gyorsan csinálod, hogy milyen jól csinálod, hogy milyen fejlett a tengerészeti skilled. Mátok meghalnak egy idő után. Igen. De a sárkány az csak egy bizonyos ideig lesz meg. És aztán nem lesz meg. Well, with that is our final question from the forums. If you did not get your question answered here, it might be one that we already answered in the past, so definitely check out our Mondjuk, hogy a nevelésnek az egyik fontos része az, hogy különböző statokat tegyél rá, meg ilyenek. Nyilván amennyire lehet. So please check it out. And of course, as reminders of things that we have going on, we do have quite a few things that we'd like your feedback on. So if you go to forums.ashesofcreation.com, you can check it out and give us all your feedback. We have basic range attack feedback that we're looking for. We have gathering and PvP feedback. We have a follow-up question. We have Úgy van, az legjobb egyszer valakinek. Szerintem nem lesz olyan, hogy legjobb. Páncélozott harci kecske. Figyelj, szerintem simán ki lehet ilyet nevelni majd. Uti. És azon gondolkozom, hogy volt-e már kecske mount, de lehet, hogy volt. Simán lehet, hogy volt. Figyelj, nyúl már volt, madár volt. Szerintem volt valami kecske, vagy muflon, vagy ilyesmi. Ilyen kos. Szerintem. Ja, mondja is, hogy felrakják majd a videókat. Szarvas is volt, igen. Van nyúl mount. Egy óriás. Hogyha elmész az Ashes of Creation wikire, és ott megnézed a csomagokat, akkor ott látod, mindenféle állat volt már mountnak. Volt nyúl, volt madár, volt medve, aztán tudom én, csomó minden volt. Csiga is volt, igen, a lábakkal, így van.
a ton of great content. So Csiga if is you volt, would like to follow us, interact with akkor us ugye over there, ilyen we'd love to hang falény, out with you and chat with you guys. Over on the forums rengeteg and minden Discord, volt. we're on there daily as well. So come chat with us, give us your feedback, Okay. and of course, we'll see you next month Kecske. right here, twitch.tv/ashes of creation. Következő on hónapban our lesz a Twitch channel következő for another stream. dev update. Yeah. And we have a lot of things coming up next month, and you know, És a announcements. következő You know, hónapban I is know sok people are excited about Extra Life and bejelentés lesz. Olyan is jön az Extra Life-os kampány megint. Az ugye, ha valaki nem tudná, az az, hogy egy napig elmennek Stevenhez, és ott D&D-znek, meg mindenféle ízét csinálnak, és közben meg ugye gyűjtenek ilyen, hogy hívják, jótékonysági pénzeket. Ja, hogy Vegasban van, és azért hirtelen oda kellett mennie, és akkor azért ilyen érdekes helyen van. Szálloda biztos. Lillával azt a nem székt. Igen, hát a izéken mindig van kulcsosztás az Extra Life-os egynapos streameken persze. És ugye nem a... Tehát ugye egyrészt kapnak azok kulcsot, akik a legtöbbet donételik nyilván, de sorsolnak ki kulcsokat a nézők között is, szóval azt érdemes mindig nézni. Úgyhogy azok jó dolgok. És akkor jövő havi streamre még azt mondta, hogy vannak bejelentéseik majd, meg érdekességek, szóval... X-Mix! No! I'm sure someone's gonna make a counter for that. How many pizzas did he order? No, I'm just kidding. Ja, meg a kaját rendelte meg. Mondja a csaj, hogy hány pizzát rendelt vajon? Livestream, azt mondja livestream. Élősikor. Csodom, hogy játék, de úgyis. Na. Mindjárt, mit gondoltok a Rangerről? Nekem tetszett. Ez nem szállt. Így van, ahogy Plazma mondja. Csak X-Mix mindig ilyen negatív, ám ő a negatív hullámunk. A házi kis negatív gombóc. Nekem tetszett. Igazából... így az egészet. Mondom, az nagyon... amit mondtam, hogy nagyon bejön, hogy mind a kettő típusú ínak lesz különböző haszna. Meg az a Legolas ugrás, az nagyon brutális, ahogy festett. Bár vannak kétségeim felől, hogy jól tudom majd használni, na mindegy, majd meglátjuk. Nem szeretem ezt a bunny hoppingos sztájlt, úgyhogy... ez mondjuk nem bunny hopping, de akkor is. Szóval... eddig jó. Aztán majd meglátjuk a teszt alatt, hogy úgy érzésre milyen. Az Extra Life felvileg novemberben lesz, úgyhogy úgyis majd beszélünk róla. Dehogy is, kizárdalak. Januárban még Alpha 2 se lesz szerintem. Legyen Alpha 2, mondom, ha az Alpha 2 elindul, akkor már jók vagyunk, mert az előbb-utóbb folyamatos lesz. Ez olyan jó armor, ez annyira jól néz ki. De ez is tök jó, csak az a baj, hogy nekem nem lesz ilyen lovak karakterem. De nagyon jó az is. Ugye ezek már modellek. Jöttem már az, hogy... hát igen. De mondom szerint, én arra tippelek, hogy Alpha 2 az most max ilyen, legkorábban ilyen tavasszal, április körül, május. Vagy nyáron, szerintem. Ne legyen igazam, de ott tartok, hogy ez lesz. Jó, nekem tetszett. A férfi, a male empyrean elf, az nem tetszett. Azt nem néz ki jól szerint. Az nem néz ki jól. Na jól van. Az irány szerintem tök jó. Ezekben a sisakokban, ha lesznek a földre, lehetséges. Nagyon szívesen, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen Ennyinanyinak a raidet, meg a követéseket. Marukának. Illetve... thank you very much for the follow and the prime sub, Grizzly. Because it really is... this means a lot to me, really. Totally. And you're still awesome, so... and I hope you come back next time too.
Nem menekülök. Csak vége van a streamnek. Meg elment már a hangom. És akkor holnap nem leszek. Inkább Balcsányi tűnt nem Rangernek. Ranger szerintem várnám a természetes adottságok kihasználását. Figyelj, benne, ez csak 3 skill volt, szóval nem tudod, hogy mi lesz még. Ez 3 alapskill mutatott be, gyakorlatilag. Mondjuk, ha a Legolas ugrást alapskillnek tekintjük, akkor nem tudom, milyen lesz a többi. De de majd meglátjuk. Hát nyilván akkor lesz ég a kinyom, de mindjárt ki fogom nyomni. Szóval szóló simán benne van szerintem, hogy lesznek csapdák is, meg hasonlók. Rejtőzködés az meg ugye, hát az adott. Kár. Ezt teltje. De... No, tényleg köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Thank you very much again, Grizzly. És akkor holnap nem jövök, és akkor vasárnap elvileg jövünk a D&D-vel. Egyelőre senki nem mondta, hogy nem lesz jó, szóval elvileg az lesz. Ha meg mégsem, akkor meg majd csinálunk valamit. Lehet, hogy elkezdem a Spooktobert, ami ugye azt jelenti, hogy horrorjátékokkal fogunk játszani, ami ugye azt jelenti, hogy én utálom a horrorjátékokat, tehát visítozással, meg jaj, nem merek oda nézni, meg hasonló dolgokat lehet számítani. No. Tényleg köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és akkor kellemes pihenést mindenkinek, meg kellemes szombatot. Sziasztok!